hanyatnak akkor mindenek, külön kerül az egeké, és örökre a világ végi esett földeké, és megint külön a kutya ólak csöndje. A levegőben menekvő madárhad, és látni fogjuk a kelő napot, mint tébolyú pupilla néma, és mint figyelő vadállat, oly nyugodt. De virasztván a szám kivettetésben, mert nem alhatom akkor éjszaka, hányadom én, mint ezer levelével, és szólok én, mint éjdön a fa. Ismeritek az évek vonulását, az évekét a gyűrött földeken? És értitek a mulandóság ráncát, ismeritek törődött kézfejem? És tudjátok nevét az árvaságnak? És tudjátok, miféle fájdalom tapossa itt az örökös sötétet, hasadt patákon, hártyás lábakon? Az éjszakát, a hideget, a gödröt, a rézsút forduló fegyenc fejet, ismeritek a dermed vájukat, a mélyvirági kínt, ismeritek? Feljött a nap, veszőnyi fák sötéten a haragos ég infravörösében, így indulok. Szemközt a pusztulással egy ember lépked hangtalan. Nincs semmi, árnyika van, meg boltja van, meg rab ruhája van. Ezért tanultam járni, ezekért a kései keserű léptekért. És majd este lesz, és rám kövő sarával az éjszaka, és én hunyt pillák alatt őrzöm tovább e vonulást, e lázas fácskákat, és ágacskáikat. Levelenként a forró kicsi erdőt. Valamikor a paradicsom állt itt, félálomban újuló fájdalom, hallani óriási fájt. Haza akartam hazajutni végül, ahogy megjött ő is a Bibliában. Írtóztató árnyom az udvaron. Törődött csönd, öreg szülők a házban. És már jönnek is, már hívnak is, szegények, már sírnak is, ölelnek, botladozva. Visszafogad az ősirán. Kikönyöklök a szeles csillagokra. Csak most az egyszer szólhatnék veled, kit úgy szerettem, év az évre, de nem lankadtam mondani, mit kisgyerek sír deszkarésbe a már-már elfúló reményt, hogy megjövök és megtalállak. Torkomban lüktet közeled, riadt vagyok, mint egy vadállat. Szavaidat, az emberi beszédet én nem beszélem, élnek madarak, kik szívszakadva menekülnek mostan az ég alatt, a tűzes ég alatt. Izzó mezőbe tűzelt árva létszek, és mozdulatlan égő ketrecek. Nem értem én az emberi beszédet, és nem beszélem a te nyelvedet. Hazátlanabb az én szavam a szónál, nincs is szavam. Iszonyú terhe omlik alá a levegőn, hangokat ad egy torony teste. Sehol se vagy.
üres a virág. Egy kerti szék, egy kint felett nyugágy. Éles kövek közt ányikom csörömpöl. Fáradt vagyok. Kimeredek a földből. Látja Isten, hogy állok a napon, látja árnyam kövön és kerítésen, lélegzet nélkül látja állni árnyikomat a levegőtlen présben. Akkora én már, mint a kő vagyok, halott redő, ezer rovátka rajza. Egy jó tenyérnyi törmelék, akkora már a teremtménynek arca. És könyv helyett az arcukon a ráncok csorog alá, csorog az üres árok.